Második alkalommal került megrendezésre a Pannon Egyetem Nagykanizsai kampuszán a Pendroid programozó verseny, ahol a versenyzőknek egy Android alkalmazást kellett néhány óra alatt továbbfejleszteniük. A versenyről dr. Holcinger Tibor tanár urat kérdeztük. A Pendroid középiskolás versenynek a döntőjén vagyunk, ahol 32 csapat nevezett, és a 2 online forduló után 10 próbálják most megoldani a feladatot, amit kaptak. Ugye elsődleges célunk az volt ezzel a dologgal, hogy középiskolások, akik nem tanulnak igazából Android programozást, ők is megismerkedjenek ezzel. A szegedi SoftGos csapat tagjait kérdeztük a feladatról. A feladat, amit kaptunk, az tetszik, viszont eléggé nagy kihívást jelent az, hogy megfelelően helytálljunk a versenyen. Még nem tudjuk pontosan, mit fogunk készíteni. Gratulálunk a nyertes debreceni Fazekas A83-as csapatnak!